téli szellők, fújjatok csak, játszatok a hajamon. Olvasz havat, melengető márciusi szép napom. Fagyos folyó megáradjon, vessen bimbót minden ág. Szebb a sonfa gyenge szirma, mint a szürke jégvirág. Március van, március van, embers állat érzi már. Donga kaptár, szárnyat rezget százezernyi kismadár. Ifjú lánya a vén télnek, kedves kikelet. Hol maradsz? Miért nem jelensz meg a világ felett? Jössz-te, várnak régi jó barátaid. Vondd föl a kék ég alatt a fák zöld sátrait. Húzd magaddal a pacsirtát, nagy mesteremet, aki szép, szabad dalokra tanít engemet. S ne feledd el a virágot, ne feledd el ezt, hozz belőle amennyit csak elbír két kezed. A tavaszi szép időnek, lám, hogy mindenek örülnek, erdők, mezők megzöldülnek, a madarak zengedeznek. Szín olyan, mint vérünk, ezüsttel díszíti vértünk, ellene sohasem vétünk, alátjuk mindent megértünk. Fehér szín ős tisztaságunk, hadifelszerelést, ruhát, élelmet vásárolva a honvédeinknek,
megvédhessék a szabadságot. Kinek milyen értékes holmia van, adja át a meghatalmazott gyűjtöknek, ez is a nemzetet szolgálja. Gazd uram, tekintetek gazd uram! Mit akarsz, kis bíresem? Nem megy vissza azonnal a birkákhoz? Kire hagytad őket? Vigyázz rájuk a puli! A gazd uram arra kérem, adja ki az éreztetlen járatóságomat, a két aranyforintot! Azt mondtad egyszer, piros csizmát akarsz venni magadnak a pénzből. Hát annyira sürgős ez a csizma. Jó megvettem, ez itt láb is nincs még ideg. Ami jár, az jár. Kérem a két aranyot. Ej, talán a lányoknak akarod mutogatni az új csizmádat. Nem mutogatom én senkinek, de ami jár, az jár. Kérem a két aranyot. Nem addig a... Úgy alkotom meg az apáddal, hogy három évig szolgálsz nálam, és ezért esztendőnként két jár neked két arany. De az nem volt kimondva az alkba, hogy az első év leteltével kikéred a béredet, majd a harmadik év után megkapod a 3x2, vagyis a 6 aranyadat. Márpedig nekem most azonnal kell a két aranyat. Jó van, kiadom a két aranyadat, de aztán fel is út, le is út. Kötheted az utilapot. Találok egy kis bíres eleget, aki nem követelőzik. Nesze, itt a csizmád való. De a kenyérre való ezentúl már megzárnál kell. És mi lesz ezután? Mi lenne? Szabadság! Jaj, szegény fejünknek! De legalább gyerünk el a vásárba, hogy megvegyük neked a régóta állított csizmát. Kapsz majd csizmát, pirosat, sarkánkúsat, csinosat. Ne siessen annyira, édesapám! Figyelmezzen inkább a kis bíró dobolására és szavára. És csörgítsen oda, úgy Isten igazában a szabadságunk ellenségeinek.
Úgy legyen. Volt itt mindig, aki bátran szólt, mindig voltak nagyot álmodók, a nincsből is várat építők, az el nem csüggedők. Hány nagy gondolat is mennyi szív, ami századok múltán is tenni hív, most is új erőt ad és lelkesít, hogy nagyjá légy megint, bárcsak értenénk a múlt intő szavát. Égre vésett jelzést, mit csak szívünk lát. Jöhet bármi, te mindig tud, hogy állok itt a föld. A hömbölyön folyók, az erdő és mező. Ez az otthon, itt kell élnünk, voltunk és jövök. Minden hozzá fűz, álmok bennünk. Mindig új tavaszt vár és jót remél, hogy fel ne ad, hogy ég. Nem a gyűlölet, a gyávaság, csak a szeretet az, ami visz tovább, hogy szebb napokban is mindig lásd mások fájdalmát, bárcsak értenénk a múlt intő szavát. Az égre vésett jelzést mi csak szívünk lát. Jöhet bármi, te mindig tud, hogy állok itt a föld. A hömbölygőn folyók, az erdők és mezők. Ez az otthon, itt kell élnünk, voltunk és jövök. Minden hozzá fűz, álma bennünk este öt. Yeah.